Nincs változás. Ugyanazt gondoljuk, és hogyha te is így látod, nagy ötöst adunk, extra kreditet is kap, az a szegény feka, ha nem jár templomba, mert minden ugyanaz. Az elnökünk bunkó És szar a sereg, a kormányunk korrupt, a rendőrök tépnek, nem állunk ellen a nagybelű nőknek. Amerika így szép, pont úgy, mint 968. Ugye csak ugrat egy betétdal? Csak a móka kedvéért. De csak fingértél tűn. Miféle katona maga? Kezdem megérteni a csizmát és az ostort. 968, az mindent megért. akkor a Petén még ért. 968 Hé, mit művelnek, mit gyerekek? a diákokra, mert nem érdekedik egy-két lyukas óra. Csak az a lényeg, hogy mindenünk megvan, szülők nélkül ott szép. Mit szólnak ehhez a szüleitek? Örülnek, hogy nem otthon lógunk. Anyák és apák akarják tudni, hogy mire költik a spórol pénzüket? Ezért mondtam le a fenék műtétemről. Nézzék! Amerika gonosz, egy náci állam, világuralom, ez minden álma, nem számít nekünk a mindenható. Ő már rég nem hallható. Pont úgy, mint 968 968 Na, most mi a véleménye? továbbra is ellenzem a kínzást. Oké, egy kicsit le vannak maradva. Ettől még nincs joga megszégyeníteni azokat a professzorokat. Azt maguktól is sikerült elintézni. Csak békét próbálnak teremteni. Azzal, hogy egy egész nemzedékbe belenevelik, hogy gyűlölje a hazáját. Matekot is tanítanak. Árulja már el, mikor siklott ennyire félre az élete? Az egyetemen, vagy még korábban? Talán egy lány miatt volt?